pár napja eszembe jutott egy történet, ami olyan 8 éves koromban történt meg velem. És visszanézve, így a bazira röhelyes. De most elmesélem, miért féltem évekig az ajtóktól. Velem történt egy második rész. A történet olyan második osztályos koromban történt meg, ami azt jelenti, hogy kb. Olyan 7-8 éves lehettem abban az időben, és ugye rendesen jártam iskolába, és ez fontos tudni, hogy én rendes iskolába jártam, azaz nem ilyen speciálisban, hanem rendes sima általános iskolába. És az volt, hogy mikor a többiek télen kimentek játszani a udvarra, akkor nekem nem volt kötelező kimennem, mivel nagyon sok idő volt, mire felöltözök kabátba, és már akkor is teljes szívemből gyűlöltem a hideget, ezért akkor én benn maradhattam a terembe, és én el voltam magamban. Hát olyanokat csináltam, mint egy 8 éves. Játszottam, rajzoltam, házit írtam ilyenek, amelyre a többiekben nem jöttek. Ez a nap is egy olyan nap volt, hogy azt hiszem lyukas óránk volt, elmaradt egy tanítási óra, és azért a többiek kimentek az udvarra játszani, de ez nagyon hideg volt, és én nem akartam kimenni, ezért bennmaradtam egyedül a teremben. Úgy volt, hogy volt a terem, egy folyosó, és a folyosónak egy kicsit nem messze a másik oldalán, ott volt a tanári szoba. És az volt, hogy mondták a tanárok, hogy akármi van, menjek oda, szóljak neki, mert hogy ő valami dolgozatot javította. És ugye ott maradtam egyedül a terembe, nyitott ajtóval. Pécséssel rajzolgattam az asztalomnál, akkor annyit látok, hogy az egyik osztálytársam berohan szélsebesen, megfogja egy kesztyűt, aztán kirohan az osztályteremből. És ez mind úgy, hogy miközben kirohan, kirincsel bezárta az ajtót. Na, én így teljesen kiakadtam. Úgyhogy én voltam ugye ilyen 7-8 éves, akkor még gyengébb voltam, mint most, és hogy egyáltalán nem bírtam kinyitni egy kirincsel bezárt ajtót. Most sem nagyon tudok kinyitni egy kirincsel bezárt ajtót, de akkor meg pláne nem bírtam. Kb. Egy fél literes üveget is alig bírtam felemelni. Szóval én ott voltam bezárva az osztályteremben. De annyira bepányikoltam, hogy úristen, be vagyok zárva, hogy így ömlött rólam a víz, a sírás területet, oda mentem az ajtóhoz, illetve annyira megijedtem, hogy úristen, egyedül vagyok, bármi történhet velem, senki se fogja észrevenni, hogy elteszem itt erőből neki venni az ajtónak, hogy meghallják, hogy és elkezdtem kiabálni, teljes erőmből. Látom, hogy többiek hosszaladjának kint, úgyis látnak engem, nem lesz baj. De ez engem annyira nem nyugtatott meg, hogy tényleg ott sírtam bent a teremben, mert nem zárták ki az ajtót. És én visszanézve, annyira erőhelyes, de bennem ez akkora traumát okozott, hogy utána évekig én rettegtem az ajtóktól. És hogyha valaki rám akartott zárni, ráüvöltöttem, hogy nehogy bezárt, mi lesz velem? Szóval csodálatos volt. A történet vége az volt, hogy vége lett a órának, és bejöttek a többiek. Én meg akkor már nem sírtam, és egy kőesett a szívemből, hogy túléltem, hogy kb. Negyed óráig be voltam zárva egy terembe, ahol semmilyen veszély nem leselkedett rám. Ez annyira hülyén hangzik. Na de utána ez a félelmem olyan durva volt, hogy konkrétan követtem az osztálytársaimat, akárhova mentek, hogy nehogy egyedül menhetek a terembe. Hogy egy hasonlóan volt, kimentem a folyosóra, és ott vártam a többieket. De tényleg, én azután sosem maradtam benn, egyedül egy teremben, hónapokig, és ez a félelmem szerintem
5. osztályos korom így megmaradt. Egészen addig, ameddig nem kaptam egy rendes okostelefont, és ugye az állandóan nálam lehetett iskolába is. Úgyhogy úgy már nagy bajom nem lehetett, mert hát mit tudom, beszorul a felhívom a tanárt is, jön értem. De várjál, szeretnék valamit mutatni. Ezt a múltbeli énemnek üzenem. Már nem jönnek élet bezárni egy szobába, mert eszni. Bezárva egy itt a szobámba, és már nem félek. Szóval ez majd elmúlt. Nem kapok sírógyat se, hogyha valaki rám zárja az ajtót, úgyhogy csodálatos, ez aztán a személyiség fejlődés. Ez a történet röviden kb. Ennyi is lett volna. A tanulság az az, hogy annyira nem dől össze a világ, hogyha bezarulsz egy helyre. Valami most így mi történhet? Ott maradsz. Aztán egyszer csak kiengednek. Amúgy remélem láttok változást, mert vettem egy kamerát. Wow. És majdnem lejtettem a kamerát. Ez már olyan high-tech cucc, hogy ez ilyen rokkant barát. Tudom egy kézbe fogni. Nagyon menő. És van benne felkövető, úgyhogy ha így megyek, és éppen megtalálja fejemet, akkor követ engem. Életem legjobban eltöltött 35 000 forintja volt. Innen is köszönöm a Marketplace-es Palinak, akitől vettem, és már szinte pofátlanul lealkuttam a kamera árát, de na hát, csóró tinédzser vagyok.